Mindent vágó, rákolló. A nagy horgász rosszat álmodott. Azonnal felébredt, mert nem érdemes az éjszakát rossz álmokkal tölteni. Ha már a horgász álmodik, akkor lehetőleg csupa szépet és jót álmodik. Most ébrenült az ágyon, s igyekezett valami szépet és jót kitalálni, hogy arról álmodjon tovább. Először a halakra gondolt, azután másodszor is a halakra gondolt. Nem is kell tovább sorolni, végig a halakra gondolt. Mert erről is meg lehet ismerni a horgászokat, hogy mindig a halakra gondolnak. A nagy horgász elmosolyodott az ágyon, s így dünnyögött. Nem érdemes visszaaludni. Ébren is tudok álmodni. Ho, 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 ho. Álmodozva és ábrándozva ült az ágyon, felidézte a sok-sok halat, kicsiket és nagyokat, amelyek mind rávárnak, hogy kifogja őket. De hogy a kezese maradjon munkanélkül, előszette a zsinórokat. Hmm. A fejemmel tudok álmodozni, a kezemmel meg közben rendbe hozom a zsinórokat. Kiegyenesítette a zsinórokat, kioldotta a göböket és gubancokat. Volt, amelyiket újra zsírozta, hogy rugalmasabb legyen és jobban csúszson. Járt a keze fürgén, nem sajnálta a zsírt, s közben a fejével álmodozott. A szájával meg a horgász hitvallást mormogta. Legfontosabb a horgász feje, utána a bot, utána a zsinór, utána a horog. Ez a helyes sorrend. A főkukat is felébredt, s kíváncsian hallgatta a mormogást. És én? Én mikor következem? Te a végén. Úgy értem, hogy a horog végén. Nagyon fontos hely. Úgy is mondhatnám, hogy te kerülsz a legközelebb a halakhoz. Úgy is mondhatnám, hogy testi kapcsolatba. Test, test ellen. Legyél büszke rá. És ha megfordítjuk az egészet, ha a másik végén kezdjük, akkor én vagyok az első. A nagy horgász eltöprengett ezen, nem tudta megcáfolni, bár valami motoszkált a fejében, hogy olyan ez, mint mikor a nyúl viszi a puskát de nem tudott a végére járni a gondolatnak, mert közben megvíratt. Felpattantak, összeszedték a horgászfelszerelést, s elindultak a folyóra. A folyóparton lepakoltak. A nagy horgász feltartotta az újját, hogy milyen a széljárás. Elégedetten megállapította, hogy jó a széljárás, kedvező szelek fújnak, kezdődhet a horgászás. A horgokra főtt kukoricát tűzött, és sorban belelógatta a vízbe a frissen zsírozott zsinórokat mosolyogva szólt a főkukacnak. Hm, most te pihenhetsz. Most a főt kukorica dolgozik helyetted. Majd a vízben úszkáló halaknak kiabált. Itt a finom reggeli, ezt kapjátok be! Ho, -ho, -ho, -ho! Kényelmesen elhelyezkedett a szétnyitható széken, s figyelte a botokat. Kuncogva kibontotta az elemózsiás kosarat. <laughs> Én is bekapok egy-két falatot. Nincs egészségesebb, mint a bőséges reggeli. Ha jól kezdődik a nap, jó lesz a folytatás. Ha tele a has, vidám lesz a lélek. nagyot harapott a szendvicsbe. Hát, ahogy harapott, meg rákcsált, fura hangot hallott. Megállt a rákcsálásban. Fülelt, hallgatózott, de nem az ő állkapcája csetteget mivel mereven tátotta a száját, és a is mégis hallatszott. A botokra nézett, az átlátszó vízben lógó zsinórokra, és kigúvatta a szeme a döbbenettől. Sorban lepotyogtak a horgok. Rémülten rángatta kifelé a botokat, mindegyikről hiányzott a zsinór vége, valaki levágta a horoggal együtt. Gyanakodva bámult a halakra. A horgot is megettétek? Meg fogja feküdni a gyomrotokat. A horog nem ennivaló. Még ennyit se tudtok. A halak kidugták a fejüket a vízből, is, integettek, és rázták a kopoltyújukat, hogy nem ők voltak. A nagy horgász kihúzta a botokat, utána engedett a zsinóroknak, új horgokat kötözött rájuk, s a horgokra új főt kukoricát tett. Bevetette sorban mindet a vízbe. Abba hagyta a reggelizést, a rákcsálást, összeszorított a figyelt és fülelt. Nem kellett sokat várni, megint felhangzott a csettegés. Villámgyorsan kirántotta a botokat. Valaki megint levágta róluk a horgokat a zsinórral együtt. Idegesen nézte a megcsonkított zsinórokat, s dühösen morgott. – Nem értem, nem értem, nem értem! Utána engedett a zsinóroknak, új horgot kötözött rájuk, a horgokra új főt kukoricát tett. Bevetette a horgokat a vízbe, s ugrásra készen fülelt. Nem kellett sokáig fülelnie, újra hallatszott a csettegés. Kirántotta a botokat, s elkeseredve látta, hogy hiányzik róluk a horog. Valaki megint levágta a zsinórral együtt. A nagy horgász csikorgatta a fogát mérgében most már az utolsó métert engedte utána, alig volt zsinor botokon. Új horgokat kötött rájuk, az utolsó szem főt kukoricát rakta fel. Sorban bevetette a vízbe a horgokat, a víz fölé hajolt nyitott tenyérrel, hogy rögtön kikaphassa őket. Fülelt ugrásra készen, megfeszített izmokkal, s szúrós tekintettel pásztázta a vizet. Egy másodperc múlva újra hallotta a csettegést. Villámgyos mozdulatokkal kirántotta a botokat, de így is elkésett, mert valaki még gyorsabban levágta a horgokat a zsinórral együtt. A nagy horgász idegesen suttogott, csorgott a homlokáról a verejtét. Megőrülök, megőrülök, megőrülök! S valóban, kezdett úgy viselkedni, mint aki megőrült. Elfogyott az összes zsinór, dühében a csupasz botokat dugta bele a vízbe, megfeszített izmokkal ugrása készen fülelt. Nem kellett sokáig fülelni, újra felhangzott a csettegés. De most egy kicsit erősebben. Ugyanis most a botokat aprította fel valami, úsztak a botok a vízen, csak a vége maradt a nagy horgász kezében. A nagy horgász meretten nézte a bot végét, s eszelősen motyogta. Ja, már meg is őrültem. Megrázta a fejét, hogy magához térjen, hogy visszajöjjön az épp esze gyorsan magához tért, s visszajött az épp esze. Mert a horgás soha sem hagyja magát elbódítani. Ha el is megy néha az esze, gyorsan visszajön. Eldobta a bot végét, nagy levegőt vett, befogta az orrát, s ledugta a fejét a víz alá. A hátsó felek kiállt, mint egy darázsnak. A halak kíváncsian közelebb búztak, úgy figyeltek. A nagy horgász körülnézett a víz alatt, mérgesen ide-oda forgatta a fejét, És meglátta, hogy egy rák tém fergett fel alá a víz alatt, az ollójával csettektetett. A rák is észrevette a nagy horgász fejét a vízben, feléje farolt, csettegtetve csattogtatva, majd megfordult, és megcélozta ollójával a nagy horgász orrát. Ennek felesett réfa, a nagy horgász bugyborékolva sürgősen feljött a víz alól, megrázta a fejét, s töprengve nézte a vizet. Hmm. Megvan a titok nyitja. Egy rák, egy ostoba rák vagdos itt az ollójával. Lehet, hogy túlzsíroztam a zsinórokat? Mindegy, akkor sincs joga megzavarni a becsületes horgászást. Majd eszébe jutott, hogy mi a megoldás. Ki kell fárasztani ez a megoldás. El kell zsibbasztani a csettegőét. Most, hogy megtalálta a megoldást, a nagy horgász újra a régi volt, visszatért belé az élet. Nagy lendülettel nekifogott a kifárasztásnak. A fűszfalól egy nagy gajat hozott, beledugta a vízbe. Na, most csetteg! A rák csettegett, s egy-kettőre felapritotta a gajat. A nagy horgász dünnyögött. – Az meg se neki! Hozok egy vastagabbat! Egy vastag ágat cipelt a partra, belelógatta a vízbe. A rák csettegve egy pillanat alatt felaprította. A nagy horgász morgott. – Hogy ennek sose csorbul ki az ollója! Na megállj, te nyavajás! Egy kidőlt fához rohant, s a vízhez hengergette a hatalmas fatörzset, tolta, rugdosta, izzadva. Ügyesen becsúsztatta a fatörzs végét a vízbe, s így rikkantott. – Tarts ki az ollódat, pupák! Ilyen egy nagy falat! A nagy horgász elhűve nézte, hogy a rák csettegve darabolja a fatörzset. Lassan utána engedte a fatörzset, mintha egy favágók bepetetetne. A rák nagy tuskókra vágta a fát, majd hosszában felhasogatta a tuskókat, mint a télire való tűzifát. A nagy horgász a homlokát törölgette, piheget lihegett. A rák kidugta a fejét a vízből, s csetteget, hogy mi lesz. A nagy horgász fújtatva nyugtatta a rákot. Hú, nyugi, csak egy kicsit kifújtam magam. Vagy ez milyen telhetetlen? Mit kereselte itt egyáltalán, hát? Ez hely, nem rákászhely. Vágni valót keresek. Nincs itt már semmi vágni való. Egy-két gaj meg hevert a parton. Gyorsan összegerebízta a kezével, s a folyóba rúgdosta az egészet. A rák csettegett, s egy másodperc alatt pozdorját csinált a száraz gajnakból. Megint kidugta a fejét a vízből, hogy mi van. A nagy horgás sóhajtott, beismerte a vereségét. Világos volt, hogy nem tudta kifárasztani a rákot széttárta a kezét, s így dünnyögött. Én fáradtam ki. Te győztél. Csattogtas egyedül. Én megyek, ki a magamat. Felébresztette a főkukacot. A főkukac ámulva nézte a vízen úszó fadarabokat. Álmodom, mi van itt főnök? Fűrésztelep? Ezt mind te vágtad fel? Nem én vágtam fel. A rákaprított össze mindent. Nem álmodsz. Most megyünk álmodni. Elindultak hazafelé. Ahogy battyogtak, újra hallották a csettegést. A főkukac izgatottan ugrált a dobozban. Ott egy rák, minket néz. A nagy horgász mérgesen szólt a ráknak. Ne gyere utánam, arra menj! A rák megállt smutogatott, hogy ő éppen az ellenkező irányban áll. A főkukat is megjegyezte. Főnök, hát talál nekünk. A nagy horgász dühösen morgott. Hmm, ez a rákcsel. Úgy jönnek, mintha mennének. Figyelj! Tett egy lépést előre. A rák is megindult hátrálva, vagyis feléjük közeledett. A főkukac vigyorogva jegyezte meg. Főnök, ez nem hátra, illetve hátrál, és mégis felénk jön. Lehet, hogy unatkozik? Lehet, hogy megszeretett minket. A nagy horgász látta, hogy ki kell találni valamit, mert így sose szabadulnak meg ettől a csettegőtől. Törte a fejét, s rögtön ki is talált valamit. Felderült a képes, nyájasan integetett a ráknak. Gyere ide! Cí, cí, ci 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 hogy a csodába hívják a rákokat? A rák óvatosan hátrálva oda ment. A nagy horgász rászolt. Nézz a szemembe, ha hozzád beszélek! Nem a fenekeddel akarok beszélni, hanem a fejeddel. Úgy. Látom, hogy nem tehetsz a dologról. Látom, hogy a véredben van ez a csettegés. Látom, hogy nem rossz indulatból csetteksz. Ugye, nem rossz indulatból? A rák rázta a fejét, hogy nem rossz indulatból csinálja, de neki muszáj csettegni meg vágna az ollójával, mert különben berosdásodik. A nagy horgász bólogatott, hogy érti. Körülnézett a mezőn. Füvet is tudsz vágni? Minden tudok. Füvet vágni, kaszálni, erdőt írtani. Most elég a fűvágás. Látod itt a rétet? Csupa gyom. Vágd le! Rajta! Nyomás! A rák bólintott, s csettekbe beindult, mint egy fűnyírógép. Nagy sávokban vágta a füvet. Elszaladt a dombig, meg vissza. A nagyhorgás elégedetten nézte, majd felsóhajtva ráncolta a homlokát. A rossz álom jutott az eszébe, s most minden megvilágosodott. A rák volt a rossz álom. Megálmodtam előre. De minden jóra fordult, kivéve, hogy se volt se zsinór. Viszont a gyep gyönyörű. A halak kidugták a fejüket a vízből, s lelkesen megtapsolták a nagy horgász. A nagyhorgás legyintett, majd összeszedte magát, s a régi érces hangon kiáltotta a halaknak: Ti meg ne örüljetek! A ráktól megszabadultatok, de tőlem nem szabadultok meg. Holnap jövök, és lesz majdnem ulas! Reskessetek, halacskák! ho, -ho, -ho, -ho! a sötét lelkű orvhorgász. Még alig pitymallott, mikor a nagy horgász fürgén kiugrott az ágyból. Erről is meg lehet ismerni a horgászokat, hogy a nap első sugarára kinyitják a szemüket. A második napsugára kiugranak az ágyból. A harmadik napsugár még oda se ért, mikor a nagy horgász kopogtatott a zenélődobozon, De nem csak kopogtatott, hanem kiborította belőle a főkugacot az ágyból, lustapék? Hasadra süt a nap! – Csak egyszer érném meg, hogy az első napsugára kipattansz a dobozból. A főkukac álmosan pislogott, szemét dörzsölve morgott. – Nem láttam semmiféle első napsugarat. A dobozon nincs ablak. És egyáltalán nem értem, hogy miért ne szunyókálhatnék egy kicsit, ami kiérünk a folyóhoz. Ez látszatra igaz volt, de csak látszatra. A nagy horgász kézből megkontrázta a szúnyúkálást. Azért kell kipattannod, mert indulás előtt tornázunk. Reggeli torna, egy-kettő, egy-kettő, egy, kettő, egy, kettő, egy, kettő. A, egy kettő, a nagy horgász tornázott, fel alá rugózott, hogy csak úgy csikorogtak az izülete és ropogtak a csontjai. A főkukac lagymatagon tett egy-két mozdulatot, jobbra-balra ingott, meg tekerőzött. A nagy horgász rászol. Kettő élénk ebben, ropogjanak a csontok, csikorogjanak az ízületek. Nincs is ízületem, nincs is csontom. De a nagy horgász nem törődött a morgással, teleszívta a tüdejét levegővel, kifújta, és a ragyogó képpel harsogta. Végre felébredtem! Kezdődhet az új nap! Összecsomagolta a horgász kellékeket, odaszólt a főkukacnak. Te ülj a kalapomra, Jót tesz a magaslati levegő! Elindultak. A nagy horgász énekelt, a főkukat ritmusra a kalapon. A folyó parton elfoglalták a szokott helyüket, a nagy a szégyítható horgász székre ült. A főkukat a kalapon csücsült, lopva megpróbált szunyókálni egy kicsit, de nem tudott, mert a nagy pakolás közben állandóan mozgatta a fejét. A főkukat lemondott a pótalvásról, inkább kíváncsian bámészkodott és ahogy bámészkodott, meglátott valamit a túlsó parton. Egy gyanús alakot látott meg. Lepiszegett a nagy horgásznak. Cs, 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 főnök! Figyelj, ott egy gyanús alak! Hol? A fő kukac mutogatott, de a nagy horgász nem látta, mert a fején mutogatott. A túlsó parton! A nagy horgász a túlsó partra nézett, s mérges képet vágott. Mert bár a horgász a világ legszelidebb embere, de most minden oka megvolt rá, hogy mérges legyen. A horgászok mindenkit szeretnek, kivéve az orvhorgászokat. És most a túlsó parton megjelent egy orvhorgász. Egy sötét lelkű Onnan lehetett tudni, hogy sötét lelkű, mert már a szeme se állt jól és csúnyán vihogott, ahogy ő is átnézett a vizen. Vihogva megbámulta a nagy horgászt. És onnan lehetett tudni, hogy orf horgász, ahogy kipakolta a zsákjából a kellékeit. Volt ott minden, csak horgászbot nem. Először egy madzagoló gumacskát szedett elő a zsákból. Majd egy egérfogót, egy tészta szűrőt s egy ócska esernyőt. A sötét lelkű orforgász hamisan fütyörészve dolgozott. Az egér egérfogót felhúzta, egy kukorica tett bele, madzagot kötött rá és beledobta a vízbe. A madzag másik végét a lábújára csomózta. Az ócska esernyő nyelére is madzagot kötött, rácsomózta a másik lábújára, és az esernyőt is beledobta a vízbe. A macskát egy bot végéről lúgatva fel aláhúzta a víz felett. Bal kezébe fogta a tészta szűrőt, s leste a zsákmányt. Közben egyfolytában röhögött, a ronda röhögés átszált a vízen. Döbbenten nézték, szóhoz se tudtak jutni. Lent a folyó mélyén a halak is teljesen megzavarodtak az ismeretlen fegyverektől fejvesztve ide-oda úszkáltak, s tömegesen csapdába estek. Először egy egérfogó csattant egy halon. A sötét lelkű orforgász vihogva kihúzta az egérfogót, s a halat a zsákba dugta. Diadalmas röhögés szállt át a vízen. <tos> <tos> egy null! Majd a macska kapott ki egy halat a vízből, nyávogással jelezte a fogást. A sötét lelkű széles mosolyan maga felé húzta a macskát, és kérte tőle a halat. Add ide. De a macska megmakacsolta magát, a fejét rázta, hogy nem adja az az övé. A sötét lelkű bedobott egy cselt, vicsorított, morogva ugatott a macska hátán felállt a szörs, ilyetten átnyújtotta a halat. A sötét lelkű orforgász ezt a halat is bedugta a zsákba, s csúnyán röhögött. <tos> <tos> Kettő nul. Az esenyőre kötött madzag megrántotta a lábóját. A sötét lelkű orforgász a macska botját leszúrta a földbe, a macska víz fölött lógott, rémülten behunyta a szemét. De a sötét lelkű rá se hederített, óvatosan kihúzta a nyitott esernyőt. Az esernyőben egész csapat halvergődött. vergődött. Berakta sorban mind a zsákba. Ronda röhögése harsogva szállt. Ha, tíz Két kézre fogta a tészta szűrőt, s belemerítgette a vízbe. Mikor kiemelte, tele volt apró hallal. Az apró halakat is a zsákba dugta, s diadalmasan röhögött. A nagy zsák fel alá ugrált, ahogy vergődtek benne a halak. A sötét lelkű orvforgász ráült a zsákra, s újra töltötte az egérfogót, bedobta a vízbe. Az esernyőt utána dobta, s lóbálta a macskát a víz felett. Miau! Miau! Ennek már a feleset, Réfa. Szörnyű volt a helyzet. Az öreg hal, aki a legbölcsebb volt a folyóban, most megzavarodva és megijedve a nagy horgász elé úszott, s kidugta a fejét a vízből. A túlsó part felé mutogatott, kétségbesve, hogy ott valami csúnya dolog történik, ott nem tisztességes horgászás folyik. Végre a nagy horgász is magához tért a döbbenetből. Megrázta a fejét, s dühösen mormogott. A kalapon a főkukac is együtt rászkudott a fejjel, s ő is dühösen mormogott. Látom, látom, világos. Nem sportszerű. Hm, az ilyenek teszik tönkre a horgászok becsületét. Fogadjunk, hogy ennek nincs is horgászengedélye. A fejemet teszem rá. A nagy horgász felállt és érces hangon átkiáltott a túlsó partra. Sportárs! Kérlek a horgászszövetség nevében, hogy mutasd meg az engedélyed! De most azonnal! A túlsó parton a sötét lelkű orforgász tettetve fülelt. Az egyik kezét a füléhez tette, mint egy törcsért, vigyorogva bólogatott. A hóna alá fogta a tésztaszűrőt, úgy csinált, mintha keresné az engedét. A zsebébe túrt, ott kotorászott, majd előhúzta a kezét, s egy jól látható fityiszt mutatott. Ronda röhögése szállt a víz felett. <laughs> Itt az engedély! A nagy horgász elvörösödött. A főkukat is elvörösödött a kalapon. Az öreg hal is elvörösödött a vízben. A nagy horgász vöröslő képpel harciasan kiabált. Na megállj, te fityiszt mutogató, sötét lelkű, engedély nélküli orforgász, te sporthorgászok szégyene, te vizekrablója, te halakmészárosa, te horgászbecsület sárba tiprója, majd én megmutatom neked, hogy mi a horgászbecsület. Ho, -ho, -ho, Ho Mikor befejezte a hadüzenetet, kihúzta a legnagyobb botot a vízből. Levette a főkukacot a kalapjáról, a horogra tette. Suttogva magyarázott neki. Harci feladat. Gúzsba kötöd, megcsomózod. A főkukat bátran bólintott. Bízd ide, főnök, kötözött sonkát csinálok belőle. A nagy horgász a feje fölött megsuhogtatta a botot, félszemét behunyva célzott, és elengedte a zsinort. A zsinór zúgva szállt át a víz felett, végén a főkukatszal. A sötét lelkű orvhorgász kettőt sem pislogott, mikor a zsinór átzúgott a vizen s a fő kukac irányításával rácsavarodott, mint egy lasszó. A biztonság kedvéért a főkukac még egy görcsöt is kötött a zsinór végére. A sötét lelkű megsebírt meg se moccanni. Gúzsba volt kötve, úgy ült ott, mint egy kötözött sonka. Morgott, vicsorgott, de hiába, nem volt menekülés. A zsinór erősen fogta. A macska is vicsorgott, morgott a víz fölött lógva, de ő sem tudott menekülni. A főkukac felült a sötét lelkű fejére, és onnan intette gúnyosan. Ne vicsorogj, mert ki fog hullani a fogad! Majd a macskára szólt. Fordítsd el a fejed, nem bírom nézni azt a keserves pofádat! Átkiáltotta a nagy horgásznak. Feladat teljesítve! Két fogoly, kettő null, jöhetsz főnök! A nagy horgász elégedetten bólintott, erősen leszúrta a botot a földbe. Fürdő nadrágra vetkőzött, de a kalapot a fején hagyta, mert egy horgász sohasem mutatkozik hiányosan öltözve. A lábát óvatosan beledugta a vízbe, hogy hidege. Az öreg hal bíztatta, hogy ugorjon bátran, nem hideg, hiszen nyár van. A nagy horgász bátran beleugrott a vízbe. Közben nagyot rikkantott. Csukafejes! Ho-ho-ho-ho! sebesen átúszott a túlsó partra, az öreg hal mutatta az utat, hogy el ne tévedjen. A túlsó parton kimászott, lerázta a kalapjáról a vizet. Először a macskához ment, leoldozta a madzagról és elzavarta. – Menj, fogjál legeret, az való neked, Sics! Nyá! A macska nyivákolva elfutott, a főkukac utána kiáltott. – És többet rá se a halakra! A nagy horgász az ócska esernyőt és a tészta szűrőt bedobta a vízbe. Oda kiáltott az öreg halnak. Tessék, itt az esernyő. Jó lesz majd, ha esik az eső. A főkukat is adott egy tanácsot. A tészta szűrő meg jó lesz a gyerekeknek. Az öreg hal bólogatott, hogy köszöni, s nézte tovább az eseményeket. A nagy horgász a sötét lelkű orrára csíptette az egérfogót. Így, ni, Tanuld meg, hogy milyen érzés egérfogóban vergődni. A sötét lelkű orvhorgász orhangon nyöszörgött, mivel az orrán volt az egérfogó. Jaj, kegyelem! A nagy horgász intett a főkukacnak. Bogoszt ki! A főkukat megkereste a zsinór végét, és visszafele tekerve kioldozta a sötét lelkű Elégedetten felugrott a nagy horgász kalapjára. Kész, a nagy horgász egy utolsó szúzatot intézett a sötét lelkű orvhorgászhoz. Most az egyszer még elengedlek, és azt tanácsolom, hogy nézz valami rendes munka után. A sötét lelkű orvhorgász megrodjanva elkullogott orrán az egérfogóval. A főkukac gúnyosan utána kiáltott. És kerüld el a halakat, még a víz közelébe sem menj! Az öreg hal a fel alá vergődő zsákra mutatott, a nagy horgász kiengedte a halakat a vízbe. Ó, ti szegények! Úszatok halacskák! Éljen a szabadság! A halak kiemelkedtek a vízből, megtapsolták és megéljenezték a nagy horgászt a sportszerű viselkedésért. A nagy horgász mosolygott, majd összeszedte magát, és szigorúan így szólt. Ne éljenezzetek, ne tapsoljatok! Azt tettem csak, amit minden sporthorgász tett volna. Most pihenjétek ki magatokat, mert holnap kezdődik a nem ulas, de szigorúan sportszerűen. Reszkessetek, halacskák! Hú Ho, -ho, -ho, -ho Virágcsokor a horgon. Ökörnyál úszott el az ablak előtt, de a nagy horgász nem figyelt rá, a gondolataira figyelt, a nagy ötletre, amely az éjszaka megszületett a fejében. Mert a horgászok sose hagyják, hogy bármi is eltérítse a figyelmüket a halakról, nem bámészkodnak ki az ablakon, nem törődnek olyan csipcsup dologgal, mint az ökörnyál. Az ökörnyál magányosan lebegett a hajnali levegőben, némán hirdette, hogy itt az ősz. De a nagy horgászt nem érdekelte a néma üzenet, hangosan huhózott, és előkotort az ágy alól egy görög dinnyét. Oh, oh, oh. Még tegnap vette a piacon, elrejtette az ágy alá, mert tervei voltak vele, s fent az ágyon alvás közben kidolgozta a nagy ötletet. A fő vágyakozva nézte, nyalogatta a száját. Hmm, dinnyét eszünk, főnök. Nagyon egészséges, és nagyon szeretem. Nem esszük meg! Más terveim vannak vele. Ho-ho-ho-ho! A dinnyét berakta egy zsákba, a zsákot a vállára vette, s elindultak a folyóra. A kis folyóban a halak készülődtek, becsomagoltak és összepakoltak éppen. Ők pontosan tudták, hogy itt az ősz, itt az idő, hogy elköltözzenek egy iszaposabb helyre, ahol elbújhatnak a tél elől. Az egyik hal fonott kosárba csigákat rakott, a másik sással kötözött át egy nagy batyut, mindenki sürgött, forgott, készülődött. Az öreg hal merengve nézte a levegőben lebegő környálat, majd türelmetlenül figyelgetett a part felé. A nagy horgászt leste, fejét ingatva dünnyögött. Hú, késik a nagy horgász, nem akarok búcsú nélkül elmenni. Addig is két halat elküldött virágért. Menjetek, szedjetek virágot, és kössétek szépen csokorba. A két hal elment virágért, vízi liliomért, tavirózsáért. Bár nem értették, hogy minek kell a virág, de nem vitatkoztak, az öreg hal biztosan tudja. A nagy horgász fütyörészve, dudorászva végre megérkezett. Ravaszul, mosolyogva letette a zsákot, s nagyot rikkantott a víz felé. Itt vagytok! Ho-ho-ho! Merre bujkáltok? Hiába bújkáltok, nincs menekvés, nincs kegyelem. De még nem bontotta ki a zsákot. Előbb kivette a horgokat, s a szétnyitható széken ülve szűtte fondorlatos terveit. nem kell elkapkodni. Először elaltatom az éberségüket. Először mindent normálisan csinálunk. És aztán hirtelen lecsapok rájuk a nagy trükkel, hogy a döbbenettől megbénulnak és belesétálnak a csapdába. Ho -ho -ho -ho! Úgy is tett. Először mindent normálisan csinált, normálisan vetette ki a horgokat, s normálisan leste az úszókat. Lent a vízben visszaérkezett a két hal a virágcsokrokkal. Az öreg hal suttogva magyarázott minden horogra akasszunk egy virágcsokrot. Csak ügyesen, csak óvatosan. Ügyesen és óvatosan sorban ráakasztottak minden horogra egy-egy virágcsokrot. Az úszók finoman megrezzentek, a nagy horgász felriatt, a botokhoz kapkodott, és sorban kirángatta őket, rikkangatva és hohózva. Pedzi már, ha, ha, azt is pedzi, meg amaszt is, ho ho ho, megvadtok, megvagytok, megvagytok, hopp, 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 Majd elnémult, a szava is elállt, ámulva nézte a horogra tűzött virágcsokrokat. Lassan magához tért, hebegve suttogott. Hát, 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 ez mi? Névnap, esküvő, keresztelő. A főkukac is felriadt, ő is ámulva nézte a virágcsokrokat. Ó, milyen megható! Ó, milyen csodaszép! Ó, milyen szívbe markoló! Mi ez? Névnap, esküvő, keresztelő? Az öreg hal kiemelkedett a vízből, barátságosan mosolyogva mondta. Búcsú! Elköltözünk! Vége a nyárnak! A nagy horgász meghatottan összeszedte a virágcsokrokat, majd átsuhant a fején, hogy nem virágot szedni jött. De mi lesz most, ha elmennek a halak? könyörgése fogta a dolgot, úgy kérlelte a halakat. Várjatok, álljon meg a menet! Még egy kicsit várjatok, csak egy picit. Hadd mutassam be a legújabb trükkömet! Egész éjszaka dolgoztam rajta, beleadtam apait, anyait! Kérlek, ezt még várjátok meg! Az öreg hal mosolyogva intett. Jól van, ezt még megvárjuk. Na, mutasd be! A halak is kíváncsian dugták ki a fejüket, hogy mi lehet az a nagy trükk. A nagy horgász ravaszú vigyorogva kotorászott a zsákban. Fél a víz felé beszélt. Le fog esni az állatok. Ho -ho -ho A gyengébb idegzetűek ne nézzenek ide! Az egyik hal bolondozva befogta a másik hal szemét, de azért oda néztek, hogy miben mesterkedik a nagy horgász. A nagy horgász előszett a görög dinnyét, felmutatta. Látjátok? A halak bólogattak, hogy látják. Egy dinnye, egy görög dinnye. A nagy horgász csúfondárosan magyarázott, meg he, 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 he. Csak hogy ez nem az, amit láttok. Sose higgyetek a szemeteknek. Mindjárt meglátjátok, hogy mi ez. A kezemet figyeljétek. A halak kíváncsian figyelték a nagy horgász kezét, ahogy gyors mozdulatokkal apró melítőhálókat szúrt a dinnyébe körbe-körbe. Olyan lett, mint egy óriás kerék. A nagy horgász botot szúrt a dinnyébe, s beledugta a vízbe. Lassan forgatta. Az apró merítőhálók fel alá forogva lapátolták a vizet. A nagy horgász ordibált, mint egy vásári kikjáltó, bíztatta a halakat. Tessék, tessék, csak tessék beszállni. Itt az óriás kerék. A gyerekek kedvence. Katonáknak, diákoknak féláron. Csak folyvás, csak folyvást. folyvást. Egy-két merészebb hal beleült a kis merítőhálóba, és kuncogva forogtak fel alá a nagy horgász harsogva bíztatta a többi halat is. Csak folyvás, csak tessék, van -e még hely? Ott az a szélsőpáholy hogy kiadó, ugorj, hopp! Még egy hal beleugrott a merítőhálóba, kapaszkodott, behunyta a szemét, úgy élvezte a keringést. A nagy horgász nem lankadt, lassan forgatta a botot, lassan forgott a dinnye, mint egy apró óriás kerék. A halak gyönyörködve nézték, a nagy horgász harsányan bíztatta őket. Hébe te is, ne félj, te, te, te csücsöri! Látod, a többiek nem félnek, aki mer, az nyer, aki nem mer, ki marad. csak fajvás, csak bátran! A nagy horgász egy keringő dallamot fütyörészett, s a ritmusra forgatta a botot. Egy, két, hár, pam, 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 egy, két, hár, pam, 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 forog már, ha, <háhá> szédül már! Az öreg hal fejét csúválta, de nem sejtett semmi rosszat. Mosolyogva bólogatott, hogy nem árt egy kis móka, legalább mulatnak egyet a hosszú út előtt. A nagy horgász figurázott. Felfelemelte a forgó dinnyét, lebegtette a levegőben. A halak visongva kapaszkodtak. A nagy horgász roppant rabaszú suttogott most pedig bezárjuk a csapdát. Vége a hancúrozásnak! Óvatosan maga felé húzta a dínyét közel a parthoz, s nagy lendülettel kirántotta az apró merítőhálóban vergődő halakkal együtt. A halak abba hagyták a vihorászást, rémülten tátogtak. Az öreg hal mérgesen rázta a fejét, hogy mi ez. Hajaj, nagy a baj! Ez bizony egy csúnya csapda. Igen, ám, de a nagy rántástól a dinnye megrepett, s ketté vált a levegőben, és platy belepottyant a vízbe a halakkal együtt. A halak gyorsan kimásztak a merítőhálókból. A nagy horgász búsan nézte a csupasz botot, s bánatosan merett a vízben úszkáló kiszabadult halakra. Majd legyintett, s ezt mondta búsan sóhajtva. Hát, ez volt a legújabb trükköm. Az öreg hal mosolyogva nézte a lógóorú nagyhorgást. Már elmúlt az ijedelem meg a riadalom. Intett a halaknak, akik a dinnyehíjat lökdösték a vízben kuncogva. Apsojátok meg! Nézzétek, milyen szomorúan lógatja az orrát! A halak megértették, hogy fel kell vidítani a lógóorú nagyhorgást, hiszen nem akart rosszat, vagy ha rosszat is akart, jól sült el kiemelkedtek a vízből, tapsoltak és éjjeneztek. A nagy horgász fölnézett, csillogott a szeme, mosolygott a szája. Tetszett. Igazán tetszett. A halak bólogattak, tapsoltak és éjjeneztek, hogy tetszett, igazán tetszett a dinnye körhinta. A nagy horgász kidüllesztette a mellét, újra a régi volt büszkén harsogta. <laughs> Mégis jó kis trükk volt, ugye? Oh -oh -oh! Ilyen trükk nem mindenkinek jut az eszébe, csak nekem. Azután más is az eszébe jutott, s megint borús lett az arca. Az jutott az eszébe, hogy itt ez most egy búcsú, vagyis elmennek a halak. A virág csokrokra nézett, s újra felderült a képe, így szólt mosolyogva. De azért? Jókat horgáztunk, ugye? A halak lelkesen bólogattak a vízben. A nagy horgász rájuk mutogatott a botjával. És majdnem kifogtalak téged is. Téged is, meg téged is. A halak kuncogva bólogattak, hogy így van. Majdnem kifogta őket. A nagy horgász ábrándozva folytatta. És micsoda trükkjeim voltak. Hmm. Tanítani lehetne. Hú Akkor is én voltam itt a nagy hó Ugye nem felejtitek el? Mm -mm. Mm -mm. A halak a fejüket rázták, hogy soha nem felejtik el. A főkukat sem akart kimaradni az ünneplésből. A vízhez ment, s így szólt a halakhoz. Hogy kell csinálni, ha meglátjátok a csalit? A halak tátogtak a vízben, úgy csináltak, hogy... Ó, ó, ó. Helyes, gyakoroljátok télen is. És engem se felejtsetek el! A halak a fejüket rázták, hogy a főkukacot sem felejtik el. A nagy horgász tűnődve nézte a halakat. Az orra alatt dünnyögött. Hmm. És még a nevüket sem tudom. Hogy hívják a halakat? Hmm. Halaknak hívják? A halaknak nincs nevük. De... De én név nélkül is szerettelek titeket. Az egyik kis hal vigyorogva válaszolt szerettünk téged, és te se felejts el minket. És olvassál horgászkönyvet, hogy ki ne jöjj a gyakorlatból. Hi -hi. A másik kis hal a főkukacnak szólt. Te pedig így állt tejet, és egyél sok gyümölcsöt. Sovány vagy, hízzál meg jó kövérre. Az öreg hal vetett véget a búcsúzkodásnak. Jövőre találkozunk. A nagy horgász gyorsan a vízbe dobálta a főt kukoricát, kenyeret, műlegyet. Tessék, egy kis ajándék. Jó lesz az útra. Köszönjük, te jó szívű, nagy horgász. Na, most pedig elindulunk a téli szállás felé. A nagy horgász a kalapjával integetett utánuk, elérzékenyülve dünnyögte. Há, már egészen a szívemhez nőttek. És egy nagyot harsogott a távolodó halak után. Aztán pihenjétek ki magatokat! mert eljön a tavasz, és eljövök én is, és lesz nem ulas, és reszketés, viszont látásra halacskák! ho ho ho, -ho!